én megpróbálok itt most kombizni. Várjál, hát, hogy megyek vele. Na nézzük, első próbálkozás. Szóval. Jó. Nagyon béna vagyok ma. Na szerintem nagyon sokáig béna is lesz. Na, 1, 2. Vissza. Nem. Nehéz. Nagyon nehéz. Jó. Jó. Ne! Jó. Jó. Ne. Hoppa. Majdnem. Bocsánat, hogy a másik elemet is aztán muszáj vagyok, mert akkor nem sikerül. Jó. Geci. Hát akkor megint újra. Jó. Jó. Talán tanulok kombizni. Jó, tanulok. Uff. Ez 4-es. Miért nem megcsináltam a 4-et? Na újra akkor 2-eset. Egy. De jól is az innen. 2-es akkor. 1. Most vettem észre, az meg. A fél, amit adtam, az egyik fej. Mi? Amit odaadtam ezért. Na melyik fej? 3-as Tudod, van az a fej, ami ilyen kis pikkes, így néz ki, aztán így 2-ször amúgy csövény. Én azt kaptam meg. És ezt odaadtad a idére. Igen. Hát ezt elbaszol az egészet. Nem baj. Akkor viszont. Igen. Utolsó próba. Jó. Igen.